Na, szevasztok lányok és srácok, elérkeztünk egy újabb videóhoz, és a mai videóban itt a beta verzióban ki fogjuk próbálni a két új pályát. Na, készítem is a partit, egykörös lesz, és botokkal fogunk menni. Az első pálya nem más, mint ez az Akid Pool, úgyhogy ficcenjünk is bele. Igen, és srácok, kérem, hogy legyen meg az 1000 feliratkozó, mert nagyon szeretném, hogy meg legyen az 1000 feliratkozó, úgyhogy nyomjátok a feliratkozás gombot. És ha tetszik, nyomjatok rá egy lájkot, és fejeljétek meg a csengőt, úgyhogy ennyit szerettem volna kérni. Meg az, hogy végignézzétek ezt a videót. Ettől félek én mindig, mert ez folyton megszivat. Most nem fog. Innen oda. Innen oda. Innen oda. Innen oda. Innen oda. Júj! Jó. Nagyon para. Első kört be is húzzuk, ahogy látom. Sőt, valószínű behúzzuk. Oké. Eddig jók vagyunk. Ez meg mi? Ez meg mi volt? Na mindegy, akkor menjünk a kövire. Még egyszer megpróbálom ezt megnyerni, és utána megyünk a kövi pályára. Na, elérkeztünk a kövi menethez. Ezt már remélhetőleg megnyerjük. A bétában. Szerintem töltsétek le ti is a bétát, tökre jó, kipróbálhatok új pályákat, nagyon könnyű. Majd megmutatom, lesz egy videóm arról is, hogy kell letölteni a bétát, vagy ha nézitek kist, akkor tőlem meg tudjátok nézni, hogy kell letölteni a bétát. Na, megint jön ez a... jó, eltűnt. Már alig vannak ezek a srácok. De nem hiszem el már. Addig megyünk ez, amíg nem nyerek. Na, itt is vagyunk a köviben, úgyhogy ezt már meg fogjuk nyerni, lehozzuk. Én tudom. Ezt le fogjuk hozni. Ugye itt nincsenek special emotaim. Na, azt ott le is löktük. Itt nincsenek special emotaim, az a baj. Csak a sima akuntomon. Úgyhogy itt nem fogunk tudni szivatni embereket. Mármint csak úgy, hogy lelökjük őket, de espézni ilyeneket nem fogok tudni most. De nem baj, mert így is megnyerjük. Prók vagyunk. Te! Majdnem lelökött a bot. Na, ez szivatott meg engem előbb is. De miért ilyenkor tűnik el? Jó? Ne. Ez idegesítő. De utolsónak estünk ki. Na, menjünk még egy utolsót tényleg. Oké, akkor be is töltött. És most már ezt tényleg megnyerjük. Esküszöm, ez az utolsó kör. Ha nem nyerjük meg, akkor is megyünk a kövi pályára. És igen, skatok, a végén lesz oldalról klács, meg középről klácsolni is fogok. Na, az úgy szép. Csak mindjárt meg fogunk dögleni ebben a kék cuccban. Így. De botok! Jó, nem érdekel. Mondtam, ez az utolsó. Én mentem a kövire. A következő pálya az nem más, mint a... Mindjárt mondom, mi a neve. Csak meg kéne keresni. Az nem más, mint a Pac-Man Power. Lehet, hogy ilyen Pac-Man-es lesz, ha játszottatok életetekben azzal a játékkal, akkor biztos, hogy tetszeni fog nektek. Én még ezzel nem játszottam, úgyhogy most fogom kipróbálni először. Úgyhogy... De kérem szépen, lájkoljatok, feliratkozást nyomjátok meg. Az a lényeg, hogy
mit kell csinálni? Nem szabad hozzáérni? Vagy mi? Vagy jön a Pac-Man? Hát oké, ezt így nem értem igazán, hogy itt mi történik. Mi van írva? 256. Mi a... Oké. Nem igazán értem, hogy ennek a játékmódnak mi a lényege, de szerintem ezt elsőre meg fogjuk nyerni, mert hát ez nem kell semmit sem csinálni. Szinte. Innen oda átugrunk. Na, igen, értem. Nem szabad ezekre ráugrani. Jó. Most már értem. Nem szabad hozzáérni ilyenekhez. Úgyhogy így kell gyűjteni valamit. Így nem igazán értem. Itt lent kell menni? Ja, megvan. Azokat a kis golyócskákat kell gyűjteni szerintem. Úgyhogy innen ide be is szedjük. Na igen, plusz 10. Na, rájöttem, hogy mit kell itt csinálni. Eskü nem tudtam, mit kell itt csinálni. Ezekre a pirosokra nem szabad... Igen, ezekre nem szabad rálépni. Jó, értem. És a nagy piros az úgy... Ebbe ezt meg lehet fogni? Jó, ezt így nem igazán értem. Mindegy, kövére megpróbáljuk. Csak mindjárt lejár az idő, még 50 másodpercünk van. Úgyhogy innen oda át kell... Plusz 100! Na, az komoly. Az tökre jó. Csak ne erre jöjjenek. Hát pedig úgy látszik erre fognak. Jó, nem erre jött. Hanem most fog erre jönni. Úgy tűnik. Te! Jó. Szép. Keressük azokat a cuccokat, amiket be lehet szedni. Mi? Jó, ezt nem értettem igazán. Nézzük meg még egyszer, és utána jöhetnek a klácsolások. Na, itt is vagyunk a kövibe. Ki is írta, hogy ready. És akkor rájöttem, hogy itt mit kell. Ezeket kell gyűjteni. Hé, ne lopd el előlem. Ilyen ne legyél. Én vagyok a legpróbb. Nem, amúgy nem. Én vagyok a Pac-Man. Vagy így mi? Miért vagyok én Pac-Man? Jó, ezt így nem igazán értem. Várjál, most fog lejárni. Igen. Stage clear. Te, majdnem megdöglöttünk. Na, keresnünk kell, oda kell mennünk, ott jó sok van. Jó, innen oda. Na, hogy rohadja meg. Jó, akkor jövünk. Ide. Gyönyörű. Ezt beszedjük, megvárjuk még oda, átmegy. Szép. Innen mindent beszedünk, amit csak tudunk. Mi, azt nem én szedtem be? Na hát. Esküszöm. Megint Pac-Manek vagyunk. Új. Ez így megvéd mindentől, vagy így mi? Szerintem igen, ez ilyen védő cucc lehet ez a Pac-Man ruha. Oda föl kéne menni. Ezzel fölmegyünk. És megint Pac-Manek vagyunk.
Szép, innen oda. És itt van a nagy eper? Nem. Hova tűnt a nagy eper? Viszont ott van még egy Pac-Man ruha. Vagy hogy mondjam ezt. Mostában már túl sokan vagyunk Pac-Manek. Mármint én vagyok egyedül Pac-Man, de itt is érdekel az. Erre ráugrunk, és amint odaértünk, el is plusz 100. Gyönyörű, szép. Na, most megint fölmegyünk. Oké. De mi, hogy arra nem ugrott föl? Na, akkor előről. Innen oda. Innen oda. Ez meleg pite volt? Innen oda szépen. Innen. De jó van, na. Komolyan mondom. Legalább bejutunk. Azt írja, hogy elsők vagyunk, tehát, hogy nézzétek, ott van, hogy első. Állítólag elsőnek kell lennünk. Jó, itt lézer jön. Jó, kvalifikáltunk. Akkor mi nyertünk? Igen, mi nyertünk. Jó, hát akkor menjünk klácsolgatni. Na, most blogdest indítottam. Mondom, blogdest indítottam. Jó, akkor most leállítom a videót egy picit. Na, most is látjátok, hogy blogdest állítottam be. Blogdash 30 és klácsolgatni fogunk. Itt is vagyunk a blogdashben. És oldalról vagy középről kezdjem. Hát szerintem kezdem oldalról, ez egy picit könnyebb szerintem, mint középről, de középről is tudunk, csak nem mindig. Szép, most megpróbálok egyet középről. Na, az is ment. Falon átbugolás, az most sem ment. Jó, akkor nyomjunk még egy oldalt. Na, akkor ekkora jumpbugot még nem kaptam a jó életbe soha. Elérkeztünk a kövihez, amiben megint csak egy oldalról klácsot fogunk megpróbálni. Amúgy írjátok le kommentbe, hogy nektek ki a kedvenc videósotok, mert nekem jump glitch. Na, jó. Na. Ennyi is lett volna ez a videó. Ha tetszett, nyomjatok egy lájkot és egy feliratkozás gombot. Nagyon megköszönöm, ha meg lesz az 1000 feliratkozó. Úgyhogy csumi!